2 perc mindful a hála gyakorlásához. Készüljünk fel, hogy most 2 percet szálljunk arra, hogy teljesen jelen legyünk, és gyakoroljuk a hála érzését. Üljünk le kényelmesen egyenes háttal, vagy ha inkább állnánk, akkor tegyük azt, csukjuk be a szemünket, ha úgy kényelmes, és lassan kezdjük el a figyelmünket a légzésünk ritmusára terelni. Lélegezzünk be mélyen az orron keresztül, majd lassan fújjuk ki a levegőt a szánkon keresztül. Engedjük, hogy a légzésünk ritmusa nyugtató hatással legyen ránk, és hogy minden lélegzetvétele egyre inkább jelen legyünk a pillanatban. Most, amikor lassan elkezdjük érezni a nyugalom és a béke érzését a testünkben, képzeljünk el egy képzeletbeli füzetet előttünk. Ez lesz a hálanaplónk. Most kezdjük el egyesével felsorolni azokat a dolgokat, amelyekért hálásak vagyunk. Ne aggódjunk a sorrendért vagy a mennyiségért, csak engedjük, hogy azok az érzések, amelyeket a hála érzése kelt bennünk, vezessenek minket. Lehet, hogy hálásak vagyunk az egészséges testünkért, vagy azért a barátokért, akik mindig mellettünk állnak. Lehet, hogy hálásak vagyunk egy gyönyörű napért, vagy egy megható pillanatért, amit ma átéltünk. Bármi is legyen az, írjuk le ezt a dolgot a képzeletbeli füzetünkbe, és érezzük, ahogyan a hála érzése kitölti a testünket és az elménket. Ahogy így ülünk, lélegezzünk mélyen, és élvezzük ezt a pillanatot a hála és a nyugalom szigetén. Engedjük meg magunknak, hogy teljesen jelen legyünk, és élvezzük a hála érzését, amely megérinti a szívünket és feltölti a lelkünket. Lassan térjünk vissza, nyissuk ki a szemünket, és engedjük, hogy a hála érzése vezesse a további napunkat.